mindenki, Martin vagyok. Ez egy Black Ops 2-s videó lenne. Hát reméljük össze tudom hozni azt, hogy jó legyen a grafik. Soha nem fogom ezt tudni megcsinálni, szóval azt a... Ezzel el vagyok kápresztetve, hogy tényleg nem fogom tudni, bocsánat, hogyha nem tudom megoldani ezt a kurva minőséget. Hát kérem szépen, hogy láttuk most is? Kérem szépen, írjátok meg nekem kommentbe, hogy hogy kell ezt megoldani, szóval nem rendes kamerával, egy ilyen nem is tudom milyen telefonnal vagyok most, szóval telefonnal veszem, és nem tudom ránagyítani, ezen egy kicsit csodálkoztam. A muterom és tudom, ez az anyukám és tudom, ez tényleg egy nagyon szép valami. Na, reméljük lesz egy pár killünk, ezek jobbak így süketek vagytok. Igazából én vagyok a süket is nektek. Mondom azt, hogy én vagyok a süket. Mindegy. Akkor csináljuk ezt. Valamikor beszokott válni, szóval tényleg nem csak úgy lerakom azt. 2 flashbang. Jó. Van lent újra élesztem, szóval ez most hogyha akarok, akkor nem fog. Milyen festettem már az. Hát én nem megyek, szóval. Aha, itt van. Bazd meg. Nem gondoltam volna, egy ilyen vagyok. Mi jó kezdj? Ez bazd meg. Mit csináltam ebből a kis pisztolyba, keci? GTA 5-ből is van egy ilyen kis pisztoly. Hát jó. Bocsánat, tényleg a grafikáért is. Ismerjétek el, hogy ez tényleg szar. És remélem ez nem egy csomó dislike azon fog rám ömleni, hanem valami like azon, szóval nem szeretném azt, hogy bocsánat, hogy én néhány videóst kopizni fog, de én ha nézek valami YouTube csatornát, akkor így a fejemben megragad a szövegük, és akkor muszáj így. És nem muszáj, csak így beleragad, egyszerűen még gyerek vagyok, és beleragad a fejembe az a mondat, amit én először mondtam. Igen. Itt egy shotgun volt, nem tudom, azt merre váltottam át, elfelejtettem visszaváltani, lehet, hogy ezt múltkor kellett volna. Figyeljétek, ez szopás lesz. Na most, ugye ez a célzoka van most rám, ez a szín így jutottam el, még egyel arrébb, csak az a, és ott van a szép rekt, várjatok, ja nem, pont nem raktam rá, aha. Mert ugye Prestige mestere, Prestige mesteres fejlőm, ez jó volt. Egyes Prestige-es a fegyverem. Tényleg ez a shotgun, ez eddig még nagyon jó volt velem. Szóval én ezzel tényleg úgy játszok, mint egy élő profi szinte. 3 percen vagy a videó, jó, még van időnk, nem azt mondom. Csak mondom, apukám telefonja nem úgy vesz, hogy kéne. Szerintem fogok venni egy kamerát 100%. Igen. Bocsánat, hogy ilyen nagyon rekett álmos hangom van. De hát na, így kellett. És tényleg, mindegy, hogy egy lájkot nyomjatok, iratkozzatok fel rám, ezt kérem szépen, ennyit megtettek. Meg írjátok le kommentbe, hogy ezt hogy az anyámba kéne megcsinálni. Bocsánat, csúnya beszélés, most ezt így. Fúj, ezt le kéne töröljem a nyelvemről. Na, amúgy nem volt semmi, csak azt mondom, ilyenkor nálunk azt mondom. Lehet, hogy le kéne németeni a gyerekeket, mert minden nyelvű köcsög van itt, az nem. Szóval tényleg így le kéne németeni az összeset. Ugye, hát szerintem jövő hónapban, vagy nem is jövő hónapban, egy másik 2 hónap múlva fogok venni egy normális kamerát, amivel már jobban fogok tudni videózni. Legalább halljátok, hogy mit mondok, igazából most nem a kép a lényeg, hanem hogy videózok, a hang amúgy a lényeg most. Mert ugye amit kérdeztem, meg amit mondtam nektek, ez a lényeg.
Igen, emlékszem még, amikor 27-es szintű voltam, köszönöm srác, amúgy sátgánosan kivégeztem volna, mindegy. Ez miatt cheater kacsa állat volt. Mindegy. Jól van, én most nem akartam. Azt nem tudom, hogy láttatok, hogy leszületek is már egyből ilyen boom. Szóval pofambi bang bang. Aua. De olyan ez a kurva kés már egy életemben először eltalálja. Szóval kérem szépen, az egyiket egy hónapja tettem föl, azt hiszem még a bejelentő videómat, az tényleg nem fos volt, szóval elnézést, tényleg nagyon kómás volt a fejem, meg egy nap még pizsomába is vettem, azt azért csináltam, mert igazából megmondom nektek azt, miért csináltam, hogy pizsomába vettem videót. Hát azt azért volt, mert lusta voltam fölöltözni. Ennyi a titok, gyerekek. Lusta voltam, egy lusta disznó fölöltözni. Igen, ez így van. Ezt be kell vallani. Látom a 6 percem, egy azt a kurva. Hát jó, ennek a videónak lett volna, gyerekek. Remélem, hogy tetszett a videó is. Kommentáljatok, lájkoljatok, nyomjatok egy kommentet. Ha nem tetszett, akkor diszlájkoljátok, de azt remélem nem fogjátok. Sziasztok!